Basszul egy ember evő harcsát láttam beúszni a vízbe. Arrafelé látható az erdő. Az erdő felé vettük az irányt. Lehetőleg folyót találunk, és ott a civilizáció. Menjünk. Útközben élelmeztünk, keresztünk tüzet gyújtani, hogy megszállítkozzak, mert lassan besütékedik. És este -2 lehet. Hamar váltunk arra. Ezt útközben jó is lesz, megsütjük. El is rakjuk őket. Menjünk Isten. Vágunk egy kis itt felé őshonos növényt, az úgynevezett biológikus szert. Bevágunk egy-két izét, hogy be tudjuk gyújtani majd a tüzet vele, mivel hogy most csak a kövakőim segítségével tudok tüzet gyújtani. És ez nagyon fontos lesz a többiek során. Kezdek egyre rosszabbul lenni, az éjség már nagyon gyötör engem. El kell érnünk az erdőt, szállást kell keresnünk, vagy építenünk, tüzet rakni, ami a legnehezebb dolog, és valamennyi élelmet keresni, vadászni fogunk. Az erdőt egyre közelebb érve. Álljunk meg! Így lehet majd a nyomokat találtam. Ez minden esetben ebből vizsgáltam, ez egy leguánszar. Őrülék, ehető állat, ezt megpróbáljuk elengedni az erdőben, ilyenkor tartózkodik, csak éjjel jön ki ide vadászni. Menjünk is az erdő felé. Már több órás utam vagyunk túl, és végre ideértünk az erdőhöz. Látszólag kell sötéten, mint hát keressünk valami gyors menedéket és ételt. Menjünk az élelem a menedékre. Menjünk be az erdőbe. Itt valahol keresünk élelmet, tűzifát, tüzelőt, mindent. Lehet látni, hogy itt a vadisznók szépen kigyaktakozták. Itt látok is kívülfákat, valószínűleg a hurrikán történetet hívják. Itt egy tisztán. Ez itt szállásnak elég jó lehet. De nem itt fogunk megszállni éjszakára, mert lehet látni, hogy itt vaddisznó csapások vannak. De a csapdát azért előkészítsük. Kisebb állatokra, például cickányokra, patkányokra, erdei mókusokra vagy hasonló állatokra lehet vadászni ilyen kis aranyossággal. Nézzék meg, ha megrugom az alját. Keresjük meg a szállást. Rakjuk el magunkat hónapra, mert hónap nehéz idők várnak rá. Hogy mondják ezt? Basszonál! Nehéz napunk lesz. Igen, mert holnap nagyon nehéz napunk lesz. Induljunk is rá. Menjünk a különbözőkkel. Meglátólag azt tudjuk csinálni, a szállást és tüzet is tudunk rakni. Megérkeztünk a lehetőleg legtávol helyünkhöz. Itt látható, hogy nagyon sok dél-indiai malária terjesztő szúnyogok vannak, ehhez későbbiek során elmegyünk ellenszert keresni. Kezdjük el építeni. Ez a terület jó lesz, csak itt kell tisztítani, itt a keresztmetszet tartó fa, ezekre rakjuk a többi ágat, levelet és két is az éjszakai menedék. Felmászok a fára és ágakat kezdek el levágni, hogy mindig magamnál hordok késsel, hogy a szállást nem tudjuk építeni.
Gyere, gyorsan! Lehet látni, hogy itt a vaddisznók szálláshely és dagonyázó helyet találtak. Itt később vizet is nyerhetünk ki. Menjünk is tovább. Keltsük el a vizet napig. A tűzrakóhely megvan, most nézzük meg, hogy a csapda fogott-e valami élelmet. Menjünk is. Menjünk vissza a csapda. Úgy nagyon csömbbe is óvatosak van. Látom, valamit fogott a csapda, siessünk! Nem is van. Mintha anyám csinálta volna. Ezt a bűngyójtási módszert Ázsiában tanultam az indiánoktól. Sok idő kell hozzá, de hasznos. Basszus, éjjén már kitadtuk. Kesőtétetni, az ételme behúzódok a mededékembe. Nagyon sötét van. Tényleg itt vaddíszóban, szerintem be is fogtam. Rohadt félelmetes az egész dolog. Leggában induljunk már nagyon szétcsíptek a szúnyogoktól. És lefelem magam jó vasszom visszakkal, hogy a szúnyogoktól nem tettem. A törzslakó Afrikában találtam, ott nagyon népszerű úgymond a malária, és így védekeznek az indiánok a törzslakó szúnyogoknak, hogy megszállhatjuk. Hol a kutyumat? Tudom én. Mindegy, menjünk tovább, ugye? Bekentem magam a semmit nem érő. Iszakkal. Ezt a kötést a francia légióban az eszemesoknál tanultam. Hát ezt az egyik oldalt kikötöm a fához, a másikat meg átpróbálom dobni egy másik fához. Mert ez a folyó valószínűleg elég sok krokodil található, mire hogy ott látunk ezt valami a vízbe. Ebben a kötési módszerrel megpróbálok feldobni az egyik fára, és átmászni rajta. Ezt a folyót, mire kikerülnénk, több napot is veszíthetnénk, vagy mire találnánk egy olyan szerkezetet, amire át tudnánk menni. Már átdobom a iszérőt. Ezt a dobást, ezt nagyon különleges módon szerintem. Jó. Az első dobásra nem volt valami sikeres, hát a másik dobásra fog próbálkozni. Ez egy másik fele dobásra hasznosabb. Jó, menjél! Videó! Keresztül átkozó kötélen, amit átdobtam, átpróbálok menni a krokodilokkal teli vizen. Menekülj gyorsabb! Jó! Társ! Gyertek! Jöjj! Fajl vagy bél! Jövünk párról és iránynak szabadság. Ez a kalandom is még jól sikerült.